A tankcsapdás videóm alatt egy kommentelő megkérdezte tőlem, hogy mennyit fizet nekem a Fletó. Nos, azt tudom erre mondani, hogy a hazaárulás az számomra egy hobbi. Én szerelemből csinálom, de apró pénzt természetesen bármikor szívesen elfogadok. Érted? Apró pénzt. Apró pénzt. Lábán köteles Kiara, magyar hangja Illés Helga, és köteles lábán Leonardo, magyar hangja Füzi Viktor, azért jöttek el ma hozzátok, hogy Magyar Péterről beszélgessenek. Ez egész pontosan úgy fog zajlani, hogy hát konkrétan magáról Magyar Péterről is fogunk egy kicsit társalkodni, de ennél egy kicsit szélesebb kontextusban szeretnénk közelíteni a témához, tehát a társadalmi vonatkozásait is meg fogjuk vizsgálni a Magyar Péter jelenségnek. Mindig is ki szerettem volna próbálni ilyen gulyásmarcisan. Kezdünk! A neres múlt. Nyilvánvalóan van a Tiborcz-féle érdekcsoport, a Mészáros-féle nagy cégcsoport, ezen kívül vannak a kisebb szereplők, Jellinek Dániel, a Hernádi és társai, és nagyon sokan, de ezek nem feltétlenül rosszak, csak ezek tényleg a idézőben nemzeti tőkés osztálynak a tagjai. De nyilván itt azért van egy erős lobby mindig, hogy a bizonyos érdekek legyen az éppen egy támogatott hitelprogramról. Tehát én az olyanokat azért láttam, hogy bizonyos szereplők ezek közül kvázi berendelnek magukhoz minisztereket, és egyeztetnek napi szinten, hogy akkor ez és ez hogy legyen. És az, hogy ő eddig a NER-nek a részese volt, az nem zavarja? De, nagyon zavar, és az is zavar, hogy eddig nem lépett elő, de én mindent megértek ebben a mai rendszerben. Sajnos ez van. Én azt gondolom, hogy elmondta, hogy milyen módon volt részese a NER-nek. Én nem hiszem, hogy azok közé tartozott, akik 1000 milliárdokat gyűjtöttek maguknak. Egyáltalán nem számít, hogy a NER-ből jött. Nem számít. Tehát az, hogy ő ezt vállalja, én annyira hitelesnek és őszintének és tisztának érzem. Valahogy lehet, hogy őszintébbnek tűnik azáltal, hogy onnan jött. Sokaknak az a problémája Magyar Péterrel, hogy hát akárhogy is szépítenénk, ex-neres, tehát a NER-nek egy úgymond haszonélvezője volt ő, nem is olyan régen. Ide szólnám gyorsan, hogy egy ilyen közepes szinten, erős közepes szinten volt ő becsatornázva a NER-be, mert hát nem volt ő egy nagy kutya, igazából egy ilyen piszlicsári, csokos sztorit leszámítva ügyek sem kötődnek a nevéhez, ilyen szempontból úgymond tiszta a keze, de kérlelhetetlenül haszonélvezője volt a NER-nek, minek után hát azért felügyelőbizottsági hellyel meg volt kínálva, különböző felsővezetői pozíciókkal meg volt kínálva, kormánytisztviselő is volt. Azt azért le kell szögezni, hogy az ő neres múltja az nem törvényi értelemben vett fel kérdéseket, hanem kifejezetten ilyen erkölcsi és hitelességi szempontból. Inkább hitelességi, mint erkölcsi szempontból szerintem. Hát ez a kettő szerintem kéz a kézben járna. Én meg azt látom így ezzel, hogy egy kicsit túl van ez gondolva, vagy túl van spirázva, hogy kicsit így azt akarja mindenki ebbe belelátni, hogy most egy ilyen 20-rangú diplomata, aki valami random cégnek, a Diákhitelközpontnak, tehát nem tudom, a Mészáros és Mészáros Kft-ben volt ő igazgatóhelyettes, hanem basszus a Diákhitelközpontnak, ami tökre független a NER-től, úgymond, hogy az létezne akkor is, ha nem lenne NER. Tehát minden áron azt akarják az emberek belelátni, hogy na hát itt, ha valakinek pozíciója van a NER-en belül, akkor az mindent tud, az hát mindenre rálát, az biztos csak azért van ott, mert a pénz és a húsos fazék közelébe akar lenni. Az embereknek egy része. Hitelesség kérdésében én úgy látom, hogy alapvetően kétféle hozzáállás van. Az egyik, hogy a neres múlt az hiteltelenebbé teszi Magyar Pétert, a másik pedig az, hogy pont, hogy hitelesebbé. Alapvetően mind a két álláspontot meg tudom érteni. Az egyik az ugye azt helyezi a fókuszba, hogy hát eddig a pontig mégiscsak tulajdonképpen a NER-nek a haszonélvezője volt, és hogy egészen eddig nem szállt ki. A másik meg viszont azt helyezi a fókuszba, hogy na, de viszont most már kiszállt. Tulajdonképpen az első az a szkeptikus hozzáállás, a második az meg inkább ez a lelkes hozzáállás, hogy eddig nekünk voltak bizonyos sejtéseink, bizonyos következtetéseink, hogy mint működik ez a rendszer, és most érkezett egy figura belülről, aki visszaigazolja a mi sejtéseinket, a mi levont következtetéseinket. Egyrészt ez, másrészt pedig az lehet szerintem szimpatikus az embereknek,
abban, hogy ő kilépett a NER-ből, hogy ez akárhogy is egy precedens teremtés. Tehát erre ebben a formában még nem volt példa, nem volt őnek olyan hú de magas pozíciója, mert hogyha annyira az lett volna, akkor már hallottunk volna róla korábban is. Én úgy képzelem a NER-t, hogy belülről ez valahogy úgy működik, hogy jönnek ezek az ilyen félmafiózószerű ilyen politikusok, vagy ilyen politikai háttérmunkások, akik ezeket a vállalkozókat, jogászokat, politikus vanabiket, akik szeretnének valamilyen szinten megélni abból, ami mondjuk a szakmájuk, de rohadtul nem tudnak érvényesülni a rendszeren kívül, egyszerűen azért, mert ez a kibaszott rendszer az egész országot mindent is behálózott, hogy így oda mennek az ilyen fiatal, friss diplomás, lelkes, például jogászokhoz, mint ugye Magyar Péter, és így átkarolják a vállukat, és akkor van egy nagyon jó ajánlatunk, Péter. Nyilván van egy karrier elképzelése az embernek. Lehet egyébként, hogy ő neki nincsenek rossz szándékai. Nem akar lopni, nem akar semmi rosszat csinálni, tényleg jó szándékai vannak, meg vannak ügyei, céljai, amiket szeretne elérni, szeretne építeni a karrierjét, de egyszerűen, ha az ember újra és újra olyan falakba ütközik, hogyha nem válik a rendszer részévé, akkor gyakorlatilag az ő érvényesülése az lehetetlen. Hiába járt egyetemre. Igen, akkor gyakorlatilag az ember ott van, hogy jó, hát végül is ez nem olyan nagy alkú, tudod? És akkor így egyre megy bele az egyre nagyobb alkukba, amíg mondjuk kiköt egy diákhitelközpont vezérigazgatói székébe például. Nyilván nem azt mondom, hogy vele ez feltétlenül így történt, de valószínűleg ez a jellemző egy csomó emberre a NER-en belül, hogy egyszerűen egy idő után megunja a küzdést, és azt mondja, hogy beleszarok, és akkor megalkudok, de legalább meg tudok belőle élni. Viszont pont emiatt kerül bele abba az ördögi körbe, hogy ugye ezáltal kompromitálhatóvá válik kvázi, hogy hát, de pedig te neres vagy, és amúgy ez igazából eddig nem is... jó megéltél belőle, most megjár a pofád. És szerintem ez gusztustalan egyébként, mert amúgy a melósok életében is, az alacsonyabb társadalmi rétegekben is ez valamilyen szinten jelen van, hol jobban, hol kevésbé, tudod, hogy ismerettség, haverság, hogy honnan ismerem azt az adott illetőt, az nagyon számít. Tehát én szerintem nem igazságos Magyar Péterre azzal mutogatni, hogy ex-neres, mert rohadtul nem egy Rogán Antal figura. Tény a társadalmunknak azért a nagy része úgy működik erkölcsileg, hogyha jogosulatlan előnyökhöz tud jutni, akkor azért nem ugrik el azok elől. Említettem korábban, hogy ez milyen marha jó a NER-nek, hogy kompromitálhatja azzal, hogy NER haszonélvező azokat az embereket, akik tulajdonképpen bele vannak kényszerítve ebbe a helyzetbe, hogy ők NER haszonélvezők legyenek, de mondjuk inkább megélhetési neresnek, mert szerintem ez közelebb áll a valósághoz. És akkor ott vannak, hogy hát, hogyha mondjuk kilépnek ebből, akkor rájuk fog égni, hogy hát, de te NER haszonélvező voltál, úgyhogy hiteltelen vagy. És szerintem azért nagyon fontos a Magyar Péternek a kiállása, meg a kilépése ebből a pozícióból, meg a NER-ből, mert ezzel precedens teremt arra, hogy nem feltétlenül kell lekötelezettnek maradnod. És szerintem ezért nem szabad ráégetnünk Magyar Péterre, hogy de ő ex-neres, mert ezáltal... Olyan, mintha vissza akarnád rugdosni oda. Igen, de visszaigazolod azt, hogy na látod, nem lehet kilépni. Te neres vagy, úgyhogy te takarodj vissza Orbán Viktor csizmájához, mert te oda tartozol. Igen, és ez egy nagyon-nagyon rossz hozzáállás, és szerintem ez annak a törzsi gondolkodásnak az eredménye, ami a NER-nek nagyon jó, hogy nincs átmenet, nincs változás, hanem az van, hogy te neres vagy, akkor te rohadt szemét. Akkor is, hogyha kilépsz ebből. És szerintem meg higgyük el. Jó, azért tegyük hozzá, hogy nem mindegy, hogy mennyire vagy neres. Hát nyilván nem mindegy. Azért Rogán Antal ne álljon ki holnap, hogy elég volt, kitálalok, tudod? És hogyha azt szeretnénk, hogy a társadalom ne lekötelezett jobbágyokból, hanem öntudatos polgárokból álljon, akkor szerintem igenis kell, hogy legyenek ilyen figurák, és kell, hogy teret adjunk nekik, és kell, hogy elhiggyük nekik, hogy nekik tényleg elegük van ebből, és tényleg szeretnének ebből kilépni. Legyen szó akár a Magyar Péterről, de legyen szó más vállalkozókról, igen, nyilván ne Rogán Antalról, ahogy ezt az előbb említetted, de szerintem erre igenis adjuk meg a lehetőséget, mert ez nem azt mondom, hogy hitelesíti inkább az adott illetőt, de így az embert látom benne, nem pedig a számító politikust, és szerintem ez lenne a fontos. Abban igenis van erkölcsi felelősséged,
hogy mégis mennyire hagyod, hogy lekötelezetté tegyenek téged. És én azt hiszem, hogy azért a Magyar Péternek itt igenis megállapítható erkölcsi felelőssége. Ám de az egész Neres múltjával kapcsolatban szerintem a kulcskérdés alapvetően az, hogy hiszünk-e a jellemfejlődésben. Hiszünk-e abban, hogy előállhat olyan helyzet, hogy az ember 99-szer megalkudott, és félretette az elveit, de a 100. alkalommal egyszerűen győz a lelkiismerete. Magam részéről azt tudom mondani, hogy nem egyszerűen hiszek ebben, hanem én tudom, hogy ilyen van. Olyannyira van, hogy az is megtörténhet, hogy olyan elveket növesztesz, amikről addig szó sem volt. Hát velem például valami ilyesmi történt. Én, hogyha visszanézem a régi önmagamat mondjuk ilyen régi videófelvételeken, akkor én egyszerűen már nem ismerek rá magamra. Egyel bonyolultabb kérdés, hogy hiszünk-e a hatalommal bíróknak a jellemfejlődésében. Mert ugye az már egy ilyen alapvetésnek tekinthető, hogy a hatalom megrontja az egyént. Jól tudjuk, hogy a hatalom az megváltoztatja az embert, formálja a jellemét, csak éppen azt látjuk, hogy az a jellemző, hogy deformálja a jellemét, tehát a változás az a rossz irányba történik meg. És olyannyira így van ez, hogy a portás is egész könnyen válik a saját kis nyomorult portás fülkéjének a saját kis nyomorult diktátorává. Azt lehet mondani, hogy sziklaszilárd jellem kell ahhoz, hogy ez ne így történjen. És akkor itt a következő kérdés, hogy hiszünk-e a sziklaszilárd jellemben. Jobban hiszünk benne, hogyha az első mocsokság után, amit lát, azt tudja mondani, hogy köszönöm szépen, én eddig csináltam. És azért az elmúlt 14 évben akadt egy pár mocsokság, amikor Magyar Péternek ez a mondat elhagyhatta volna a száját, és azt hiszem, hogy ez itt a zavarba ejtő kérdés vele kapcsolatban. Igen, csak tudod, ami mellett nem lehet szó nélkül elmenni, az azt, hogy ő Varga Judit ex-férje. Tehát nyilvánvalóan, ha neked a feleségednek, hát nem egy 20-rangú diplomata, hanem egy nagyon is fontos pozíciója van a NER-ben, akkor nyilvánvalóan sokkal nehezebb helyzetben vagy. Én azt, hogy a Varga Judit volt férje, enyhítő körülményként tudom felírni a számára, hogyha nem egyedül egymagad kötődsz valamihez, hanem a feleségeddel, a gyerekeid anyjával együtt, akkor azért már nehezebb szembefordulni azzal a valamivel, nehezebb eloldani ezeket a kötelékeket, mert ez így már egy hatványozott kötelék ahhoz a valamihez, és onnantól kezdve, hogyha azt mondod így egymagad, hogy én kiszállok, nem csak a NER-rel szakítasz, hanem a feleségeddel is. Hát és elkerülhetetlenül, mert ez egyszerűen így történik, ez elkerülhetetlen. Olyan nincs, hogy csak az egyikőtök. Ha csak az egyikőtök szakít, akkor szakítasz a másikkal is, akkor a házasságnak is vége. És azért igen, azt egy pozitív pontként tudom felírni a Magyar Péternek mindenképpen, hogy nem sokkal azután, hogy véget ért a házassága, azután szakítottan erről is. Mert hát nagyon úgy tűnik, hogy ez egy szakítás. Ezért azt azért így szerintem zárjuk ki gyorsan azt a lehetőséget, hogy Magyar Pétert az ellenzék vásárolta ki a NER-ből. Tehát, hogy ez a feltételezés, ez még viccnek is rossz lenne, mert nézzünk rá erre a parlamenti ellenzékre, hogy ez ugyan mit tudna kínálni, milyen ajánlatot tudna tenni Magyar Péternek. Ha rájuk nézünk, akkor egy ilyen nyomorult kétlábú kutyát látunk, amelyiknek a hátsó lábai nem helyén... két farkút, hanem két lábút, ez fontos. Két lábút, amelyeknek a hátsó lábai helyén kerekek vannak, amiket ráadásul Orbán Viktor szerelt oda. Szóval ezek után én azt hiszem, hogy ha ezt a jelenséget nézzük, akkor kb. 3 lehetőség maradt. Az egyik, hogy ez az egész, ez az, aminek látjuk. Hogy itt egy figurának a lelkében lezajlott egy erkölcsi forradalom, és ő ezt az erkölcsi forradalmat akarja egy új politikai országossá tenni, vagy hogy mondjam, igen. A másik lehetőség, hogy egy sértett embert látunk, és az ő bosszúhadjáratát. A harmadik lehetőség az, hogy egy mestertervet látunk, Orbán Viktornak a trójai falovát az ellenzékben, amelyiknek az a szerepe, hogy az egyre erősödő centrumenergiákat elcsatornázza, és hát így leginkább a 2RK-nak, meg a Kutyapártnak a kenyerét egye el. Én erre tenném, ez utóbbira tenném a legkevesebb tétet, mert én azért azt gondolom, hogy ilyen mestertervek csak krimikben léteznek. Ha kiderül, hogy mégis tévedtem, akkor helyesbíteni fogok. Ilyen mestertervek csak krimikben és Magyarországon léteznek. Arra tenném
A legnagyobb tétet azt hiszem, hogy az első kettő valamiféle kombinációjáról lehet szó. Szóval ahhoz, hogy tisztán erkölcsi megfontolásokról legyen szó, ahhoz nekem Magyar Péter túlzottan egy ilyen jappi figura, viszont ahhoz meg, hogy egy vegytiszta bosszúhadjáratról beszéljünk, ahhoz meg ez egyrészt túl merész, másrészt túl ostoba húzás. Azért én azt vettem észre, hogy a NER az elég jól tudja a sértettséget kezelni. Elég, hogyha Novák Katalin esetére gondolunk, akit ugye lemondattak, Orbán Viktor most már igazából a nevét se ejti ki, tehát azért elég busásan ki van fizetve ezért. Megengedő lennék Magyar Péterrel szemben, mert bár én is fenntartásokkal kezelem a jelenlegi tevékenységét, de ettől függetlenül én úgy gondolom, hogy mivel mindannyian emberek vagyunk, csak ezt így a politikusokról így elfelejtjük, hogy egyébként... Róluk azért könnyű elfelejteni, tehát azért tesznek róla, hogy elfelejtsd. De alapvetően nekik is van magánéletük, van családjuk, vannak problémáik, és nyilvánvalóan ők is hoznak rossz döntéseket, csak ha ő hozott egy rossz döntést, akkor nem biztos, hogy kiállhat a nagy közönség elé, és mondhatja azt, hogy hát bocs, ezt elbasztam. Hanem akkor azt meg kell magyarázni, azt... Nekem tetszene. Jó, de ezt így nem lehet, Viktor. Nah. Tudod, hogy ezt így nem lehet. Ja. Ez nem lenne profi. Az nem. Az csak nem. Hát az élet meg a valóság az nem profi. Messiásvárás. A reményről beszéltek itt, ennek a felelősségét, ennek a bizonyos messiásvárásnak a felelősségét érzi? Nem szeretem ezt a szót, hogy messiásvárás. A reményt azt érzem, és a bizakodást az emberekben. De ez a sok érzelem, ami most körülvette, ez szinte feldolgozhatatlan, de nem szeretnék messiásvárásról beszélni, hiszen nem erre van szükség, egy normális európai Magyarországra van szükség, olyan vezetőkre van szükség, akik meghallgatják az embereket és próbálják a néppel közösen irányítani az országot. Hiteles, meggyőző volt, karizmatikus, sok sikert, és az utolsó reményünk. Bízunk és reménykedünk. Végre valami új. És végre van egy olyan ember, akinek van szintén karizmája. Nagyon érdekes, ahogy hat az ember érzéseire, és ez egy nagy kincs. Valami reményt adott, nem tudom. Jobboldali szavazó vagyok, alapvetően fideszes szavazó. Egy pár éve azért már régóta gondolkodok, hogy valami kisebb változás bekövetkezhetne. Tökéletesen értem, hogy anyátlan centrum szavazók miért kapaszkodnak bele Magyar Péterbe. Mert szexi. Hát azon kívül egy elsőre elképesztően alkalmasnak, nyugatosnak tűnő, jó beszédkészségű, rokonszenves figura. Ott a Bibi, hogy sok évvel ezelőtt mindez Orbán Viktorról is elmondható volt. Minden alternatív csoportot lelkesen megtapsoltak. A legnagyobb taps és üdvkiáltás a következő mondatnak szólt. Független, demokratikus, magyar köztársaságot. Ha hiszünk a magunk erejében, képesek vagyunk véget vetni a kommunista diktatúrának, ha elég eltökéltek vagyunk, rászoríthatjuk az uralkodó pártot, hogy alávesse magát a szabad választásoknak. Magyar Péter varázsa abban áll, hogy szexi. Magyar Péter varázsa abban áll, hogy a morális tőkéből kifogyott, elhasznált ellenzéki politikusokkal szemben képes reményt kelteni. Ezzel viszont az a baj, hogy a remény az a tanult tehetetlenségben élőknek az aranya. Ugye Magyar Péter és az ő megjelenése a közéletben az nagyon-nagyon sokakban, konkrétan ezzel a szóval mondják az emberek, hogy reményt kelt. Szerintem ez beleilleszkedik egy mintázatba. Magyarországra nagyon jellemző, hogy a vezetőinkhez, vagy potenciális vezetőinkhez legyen az akár a király, a kormányzó, a miniszterelnök, tehát a politikusainkhoz, érzelmekkel kötődünk. Kvázi házasságot kötünk a választott vezetőinkkel és a választott pártjainkkal. Ezt úgy értem, hogy örök hűséget fogadunk nekik, és szerintem Magyarországon több ember hűséges ahhoz a párthoz, amire először x-elt az első szabad választáson, mint a saját házastársához. Van önök szerint hatása még a Fidesz népszerűségére a kegyelmi botránynak? Abszolút nincs. Nem is lehet. Olyan fideszes, aki ezen megsértődik, vagy rosszul értelmez, az nem fideszes. Akit ez megérintett, az olyan is. Engem nem érintett meg. Erősödött bennem a Fidesz. Csak is a Fideszre fogok szavazni. Most is, holnap után is. És én éppen ezt az érzelmi alapú választást látom Magyar Péter hatalmas népszerűsége mögött, és éppen ez a problémám, mert ez rohadtul nem megoldja a problémát, hanem konzerválja azt. Magyar Péter a 444 kérdésére valahogy úgy felelt, hogy nem szereti ezt a szót, hogy messiásvárás, de ő
reményt azt érzékel. Hát attól, hogy nem szereti ezt a szót, attól még megállapíthatjuk, hogy tapintható vele kapcsolatban egy messiásvárás, ahogy egyébként tapintható volt annak idején MZP-vel kapcsolatban, és tulajdonképpen Orbán Viktor is egy ilyen messiás, csak hát ő nagy bánatunkra el is jött. És hát most már igazából... És csak kiderült arról a messiásról, hogy mégse annyira messiás? Hát egyesek számára, mert mások szemében pedig elfoglalta az Atyaisten trónját. Szóval én szentül hiszem, hogy vannak olyan fideszes szavazók, akik számára, hogyha kiderülne, hogy Isten nem fideszes, akkor kurva nagyot csalódnának benne. És akkor nem lenne más választásuk, gondolom visszatérnének a pogánysághoz. Egyébként elegánsabb is lenne, mert hát azért így a pogányságba szerintem az Orbán imádat mégiscsak jobban belefér. Szóval Magyar Péternek fölösleges a messiásvárás miatt szabadkoznia, ez nem az ő hibája. Ez a magyar társadalomnak a sajátossága, a jellegzetes működése, ami kifejezetten a tanult tehetetlenségből következik. Amint tudjuk, ez a társadalom soha nem tapasztalta meg azt, hogy a saját erejéből akár egy követ képes lenne elmozdítani. Hát mit csodálkozunk azon, hogy kurvára feszeng, és az élettől is elmegy a kedve, amikor azzal szembesül, hogy egy heggyel kéne elbírnia. Itt van egy politikai elit, ami élősködik rajtunk már körülbelül 30 éve, vagy hát még régebb attól függ, hogy honnan számoljuk. Igen. Igen. És amikor érkezik valaki az eliten kívülről, akkor így felcsillan a szemünk, és meglátjuk benne ugye a messiást, és ráadásul itt van ez a Magyar Péter, aki egy fiatal, nyugatos, divatos, szexis, fiatal ember, jóvágás, olyan snájdig, olyan komoly szavai vannak, és így legszívesebben unokának vagy sugar daddynek fogadnák, az emberek ugye ez így korosztálytól függően változik. Nem biztos, hogy annyira változik. Ja, hát fiatal lányok biztos nem fogadnák unokába, de sugar daddyvé szerintem 80 fölött is simán. Végre nem egy pocakos, félalkoholista, ilyen ukrán cigicsempész imidzsű politikus, hanem egy ilyen nyugatos, de mégis konzervatív, szexi, de mégsem buzi, fiatal, de mégsem alkalmatlan politikus jelölt, és akkor csodálkozunk, hogy az emberek így meglátják, és Péter, 13%-ra mérjük a még meg sem alakult pártodat, bazd meg, ezért a 13%-ért a kétfarkú kutyapárt 20 éve küzd körülbelül, ja, és még mindig nem érte el, igen. De Magyar Péternek csak egyik kellett, hogy legyen fiatal és szexi, és ő már 13%-ot ér. Tudod, nem tudom. Nekem ez az, ami nem szimpatikus. Nem Magyar Péterrel van elsősorban az én problémám, hanem az ő hozzávaló hozzáállással, ami szerintem lassan így kiderül a beszélgetésből. Igen, mint ahogy az első etapban elmondtam, Magyar Péterrel igazából különösebben nagy problémám nincsen, kíváncsian várom, hogy mi fog ebből kisülni. Várjuk majd, persze. Nem gondolom, hogy micsoda reményeket kell hozzáfűzni Péterhez, hanem várjuk ki ennek a végét, egyáltalán lássuk meg, hogy mi az, amit szeretnének csinálni, és akkor majd meglátjuk. Nekem, ami nagyon nagy problémám, az az, hogy az embereknek a hozzáállása az ez. Általában két szélsőség. Igen, de bár egyébként az az igazság, hogy ilyen videókban, ahol kérdezgették a március 15-én jelenlévőket, azért egészen sok ilyen józan álláspontot is hallottam. Hát igen, azért az elmúlt pár évben volt már egy pár messiásvárás különböző választásokon, úgyhogy szerintem az emberek már ezért is óvatosabbak, de ettől függetlenül abszolút tapintható ez a hozzáállás. Ugye az van, hogy a magyarság képtelen megszervezni magát a nyakán ülő elnyomókkal szemben, és ezért van messiásvárás. A messiás az egyfajta übermens, akiben így egymagában van annyi kurázsi, meg annyi tetrekészség, amennyit így a Kárpát-medence összes lakójában összesen nem találsz. Már csak az a kérdés, hogy ez az übermens, ez létezik-e? Mert szerintem nem. Szerintem legfeljebb olyan emberek vannak, akik ennek az übermesnek a látszatát képesek kelteni ideig, óráig. Orbán Viktornak ugye ez jó ideje, nagyon jól megy, de a történelem majd őt is a helyére fogja szépen rakni. A messiásnak a minden ígéretével kell kecsegtetnie, neki a hátán a komplett magyarságot egymagának el kell cipelnie Kánaán földjére, és közben a magyarságnak semmit nem kell tennie nyilván. És a legjobb, hogy amint kiderül, hogy erre képtelen, és hát hogy ne lenne képtelen, hiszen erre senki nem lehet képes, abban a pillanatban jön a kiábrándulás,
és már várjuk is az új messiást. Arra kéne végre ráeszmélni, hogy a messiás, akit várunk, az valójában nem egy ember, hanem egy megszerveződni képes szolidáris társadalom. Nyilván nem baj, ha ennek megvannak a vezéralakjai, a szimbolikus figurái. A baj ott kezdődik, amikor tőlük várjuk el, hogy egymaguk szálljanak szembe a sárkánnyal. Nincs a legkisebb királyfi, aki majd eljön és megment bennünket a sárkánytól. És még ha lenne is ilyen, hát nem egy szexi hercegnő vagyunk, hanem csak egy búval baszott tömeg, úgyhogy ha létezik is, akkor nem értünk fog eljönni. Egy belső messiásnak kell eljönnie, a valódi eljövetel az önmagunk jobbik énje. Most nevezhetjük ezt polgárnak, polgári társadalomnak, én legalábbis szívesen nevezem így. Azt gondolom, hogy a polgár az megváltást legfeljebb is a túlvilágon remél. Ezen a világon meg úgy van vele, hogy ha szeretne valamit, akkor megteszi, amit megtehet. Most lehet, hogy ez annyi, hogy élhetőbbé tesz egy lépcsőházat, csak tudod, sok élhetőbb lépcsőházból majd egy élhetőbb utca lesz, sok élhetőbb utcából majd egy élhetőbb kerület, és így tovább, és a végén eljutunk oda, hogy egy élhetőbb országban fogunk élni. És ez a fajta gondolkodás hiányzik fájdalmasan Magyarországon a fejekből. Valahogy az van, hogy rögtön akkora léptékben akarunk a változásról gondolkodni, amekkora léptékben valóban tehetetlenek vagyunk. Fölülről akarjuk lefelé elkezdeni az építkezést, miközben az helyes irány az fordítva van, lentről kéne fölfelé. A változásból egy akkora részt kéne kivennünk, amekkorát elbírunk. Hát világos, nem pedig rá kellene rakni a 10 millió embernek a terhét egyetlen ember vállára, és azzal elcipeltetni, és aztán, ha neki nem sikerül, akkor akkor benned is csalódtunk. Akkor ő sem volt az igazi. De majd el fog jönni az igazi. El fog jönni, csak várnunk kell, és semmit se csinálni. Ez olyan, mint Godot, tudod. Ha akkora léptékben gondolkodnánk a változásról, amekkorában tehetünk is érte, akkor a sok-sok kis sikerélményből végül talán felépülne az a társadalmi öntudat és önérzet, aminek most még híján vagyunk. Mert egyelőre leginkább csak kudarcaink vannak. Hogy egyebet nem mondjak, sok-sok tüntetés, ahol már sokszor elmondtuk, hogy nem hagyjuk, és aztán a végén csak hagytuk, mert hát ez a bevett táncrend. Jól ismerjük. Kimegyünk az utcára, skandáljuk, hogy nem hagyjuk, a hatalom aztán nemhogy nem áll rá meg, hanem a pofánkba röhög. Úgyhogy megunjuk és hazamegyünk. Lehet tüntetni a parlament előtt. Előbb-utóbb megunják. Hazamennek. És aztán végül haza is megyünk, és hogyha legközelebbre maradt annyi szufla még, hogy kimenjünk az utcára, akkor kimegyünk, ha nem maradt már annyi szufla, akkor otthon maradunk. De nézzük az élő közvetítést. Lélekben ott vagyunk. Lélekben ott vagyunk, és ha elérünk egy bizonyos kort, akkor már legyinthetünk, és azt mondhatjuk, hogy én már úgyse érem. Ez már a fiatalok dolga lesz. Nem volt már elég? 12 év? Nem. Nekem nem. Örökké? Örökké. Ez a messiás várás is azért van, amit az elején már említettem, hogy érzelmi alapon választunk politikusokat, politikai pártokat. Az alapján szavazunk, hogy melyiküknek jobb az imidzse, melyikük van jobban megmarketingelve. És ez nagyon-nagyon veszélyes, és egy nagyon-nagyon rossz működése a választópolgároknak, mert ez nem megoldja a problémákat, mivel hogyha érzelmi alapon választunk, akkor az nem egy racionális döntés nyilván. Belekerülünk egy ördögi körbe, és körbe-körbe megyünk, és észre sem vesszük, és mindig azt hiszük, hogy a következő kör az majd a megoldás lesz, de nem lesz a következő kör sem megoldás, hiszen egy ugyanolyan rossz alapú döntés. A probléma van belúpolva. Igen, és teljesen mindegy, hogy azt a messiást éppenséggel Orbán Viktornak hívják, vagy akárki másnak, ha ezzel az attitűddel állunk hozzá a politikusokhoz, akkor bizony újra és újra ki fogjuk termelni azokat, akik ezeket az igényeket akarják kiszolgálni, mert sajnos tudják, hogy sajnos van rá igény. Igen, jönnek mindig majd a kicsi Orbán Viktorok, akiket mi a szívünk is meleg szeretetével nagy Orbán Viktorokká felnöveztünk. És én ezt az érzelmi kötődést látom kibontakozni Magyar Péternél is. Remélem, hogy egy új reményt ad nekünk ez. Nagyon köszönöm, hogy eljöttek. Ez nem Magyar Péter hibája, ez az embereknek a hibája. Ettől függetlenül
szerintem ezt meg kell nevezni, mint probléma. Magyar Péter felelőssége nyilván ott kezdődik, hogy ehhez mi a viszonyulása. Egyébként, amikor a legutóbbi Partizán interjújában úgy fogalmazott, hogy neki a még nem is létező pártját már 13%-ra mérik, ez egy válságtünet, akkor azért ott én egy egészen egészséges viszonyulást láttam. Ugyanakkor azért meg tud ő mámorosodni ettől a nagy szeretettől és reménycunamitól, ami körülveszi. Igazából, hogyha nem mámorosodott volna meg tőle, akkor nem jelentette volna be a politikai pártját, ami még mindig meg sem alakult, de már indulni akarnak az LP választáson, ami kb. 2 vagy 3 hónap múlva lesz, tehát basszus, nem árt. Azért egy pártot felépíteni, ha azt úgy akarod csinálni, hogy annak programja legyen, annak legyen már valami referenciája, mondjuk a tagság azért komolyan vehető legyen, azt nem hiszem, hogy meg lehet oldani 3 hét alatt. Hát igen, nem hetekbe telik, hogy alternatívává válja. Nekem ez egy kicsit inkább ilyen furcsa, ez inkább ilyen marketinges jellegű hozzáállás, hogy na most van egy nagy hír. Addig üsd a vasat, amíg meleg című történet. Igen, ez nagyon ennek tűnik nekem is. Azt kellene megértenünk, hogy nem az alapján kellene szavaznunk politikusokra, mert az ugye alap, hogy nem pártokra, meg programokra szavazunk, hanem emberekre. Tehát nem az alapján... Hát én azt szeretném, hogyha minden évben választanánk miniszterelnököt, mert akkor egy kicsit mindig emelnek a nyugdíjon. Szóval nem az alapján kellene szavaznunk a politikusokra, hogy az mennyire van jól megmarketingelve, mennyire szimpatikus unoka vagy vőjelölt, hanem a program alapján, az alapján, amit dolgozik, amilyen munkát végez, az alapján, hogy mit mond, és az ne baszki, ne 12 mondat legyen, tudod? Mint ahogy ugye most a március 15-i beszédében elhangzott ez a 12 pont, amiről fogunk is hamarosan beszélni, meg szép és jó, de azért ennél én egy kicsit többet várnék valakitől, aki politikai hatalmat szeretne magának, hogy most akkor jó, pontosan... Első körben ne akarjunk többet, nem ezzel van a probléma, hanem hogy ez De akkor ne akarjon elindulni az EP választáson. Ez még nyilván kevés ahhoz, hogy szavazzak rá. Vagy legalábbis kevés kéne, hogy legyen önmagában. Tehát legyen már bennem egy igény arra, hogy egyáltalán a személyen, meg a személyi kultuszon kívül ismerjek is valamit abból a pártból, például a vízióit, meg a programjait. És ne az alapján szavazzak már rá, hogy okos, értelmes, meg kedves, aranyos. Ez ugye így 2 összetett szó, ugye ismerjük őket. Aminek az ellentéte egyébként a drogos alkoholista. Abszolút. Nagyon szimpatikussá válik ugye általában nekünk egy politikus, akiről azt gondoljuk, hogy hú, de ismerjük az alapján, hogy megnéztünk vele néhány interjút, meg meghallgattunk tőle néhány beszédet, és azt valahogy elfelejtjük, hogy egyébként egy politikuson egy komplett kibaszott stáb dolgozik, hogy ő rohadtul szimpatikus legyen neked. Már hogyha hagyja Márki-Zay Péter azért és nem is lett szimpatikus, baszki. Lehet, hogy ez most kiábrándítóan hangzik, de el kellene engednünk azt a vágyfantáziát, hogy ez az ország máról holnapra megváltoztatható. Azt a célt kellene az zászlóra tűzni, hogy a gyerekeink, az unokáink majd egy jobb világban éljenek. És ezért minden egyes nap csak annyit megtenni, amit az adott napon megtehetünk. Ha így tennénk, akkor 10 év múlva, 20 év múlva, ha más nem, akkor legalább már úton lennénk. Egyelőre elindulni se tudunk, mert valahogy úgy állunk hozzá az egészhez, hogy vagy ugorjunk egyből a történet végére, vagy ha nem, akkor inkább hagyjuk az egészet a picsába. A politikai messiásokról azt hiszük, hogy van náluk egy időkapszula, amiben, hogyha beszállunk velük, akkor egyből a történet végére ugorhatunk, így megspórolva kb. Egy emberöltőnyi társadalmi fejlődést. Ez pedig veszélyes játék. Mert az a jobbik forgatókönyv, hogy csalódunk és új messiást kell keresnünk. A rosszabbik forgatókönyv az, hogy a messiás eljön, és ha eljön, akkor jobb esetben egy Orbán Viktor jön el, rosszabb esetben meg egy Adolf Hitler. A 12 pont. Ha a magyar választók végre látnak egy valós, megvesztegethetetlen, megzsarolhatatlan, őszinte, egyenes, nyílt, szélsőségektől mentes politikai erőt, akkor egyre többen fogják elhinni, hogy a több évtizedes, kétosztatú politikai váltógazdaság, politikai mocsár után van remény a változásra. Talán gyorsabban, mint sokan azt gondolnák. Kedves barátaim, látni kell, hogy a jelenlegi politikai helyzet fenntartása kizárólag a hatalomgyár, valamint a kompromittálódott kormányzati és ellenzéki szereplők érdeke. Hogy a propaganda és a látszatviták mögé bújva folytathassák a nemzeti vagyon
haveri és családi kézbejátszását. Létrehozzuk azt a középen álló politikai erőt, amely leszámol az utóbbi évtizedek mesterségesen fenntartott szekértábor logikájával. Létrehozzuk azt az erőt, amelyhez csatlakozhat minden jó szándékú magyar ember, aki a hazájáért kíván dolgozni. Hallottunk-e valami újat Magyar Pétertől? Szerintem ezt kijelenthetjük, hogy nem. Azért a 12 pontjában szereplő szerintem mindegyik követelés, vagy hogy fogalmazzam, már meg volt fogalmazva az ellenzéki pártok által az elmúlt 10-14 évben, de én rohadtul ki vagyok attól, hogy hát ez az oktatás, egészségügy, duma, ez már olyan unalmas. Tudod, hogy igen, elmondtuk már sokszor, hogy legyen megreformálva az egészségügy, legyen megbecsültsége a tanári szakmának, stb. Elmondtuk már 100-szor, de nem azért mondjuk el 101-szer is, mert már megoldódott, csak mi hisztisek vagyunk, hanem basszus azért, mert a 14 éve kormányon lévő Fidesz az nem oldja meg nekünk. És bocsi, de az nem az én szegénységi bizonyítványom, hogy ezt szóvá teszem, hanem az övék, hogy 2/3 kormányzó kormánypártként nem képesek megoldani a problémákat, sőt, inkább elmélyítik azokat. Úgyhogy nem, én nem szeretem ezzel lesöpörni az asztalról a dolgokat, hogy de már hallottuk 100-szor. Igen, és lett eredménye? Nem lett eredménye. Na igen, ugyanígy látom én is. Ugye ellenzéki térfélen is elhangzott, hogy hát semmi újat nem mondott a Magyar Péter. Az Orbán Viktor segjuka közeli médiában pedig valahogy úgy fogalmaztak, hogy balliberális pártoktól lopkodta össze a mondani valóját. Az a helyzet, hogyha egy diagnózis az kiállja a valóság próbáját, akkor nehogy már copyrightolni kelljen magukat lejáratott politikai pártok számára. Itt nem az a lényeg, hogy valaki valami kurvára újat mondjon. Azt hiszem, hogy ami kritikaként megfogalmazható volt az Orbán rendszer kapcsán 2, 4 vagy 6 vagy 8 éve, az most is megáll. Ilyen szempontból ezt a 12 pontot abszolút frissnek látom. Más kérdés, hogy egyébként a Petőfi póz az igazán nincs ínyemre. De ez ízlés dolga, tehát egyszerűen betudom annak, hogy a Magyar Péternek nyilván van egy marketinges vénája, és a jó gagnek gondolta, hogy március 15-én 12 pontba szedni azt a társadalmi minimumot, amit ő kigondolt, de egyébként ez alapvetően az a társadalmi minimum, amit, hogyha így leírva látok, akkor ez így az én szívem közepébe talál. Hogy az, aki ezt előadja, az mennyire hiteles, az már egy másik kérdés. Az majd idővel ki fog derülni. De ne azt firtassuk már, hogy ez mennyire újdonság, mennyire nem, mert amire szükségünk van, az nem egy olyan politikai erő, amelyik ír nekünk egy ilyen újabb és izgalmasabb Netflix sorozatot, mert ezt a régit, ezt már Simpsonék megcsinálták, és ezt már unjuk, hanem az, hogy olyan politikai erő jöjjön, amelyik végre nem rohad hozzá a rendszerhez, és amelyiknek az esetében az ilyen 12 pontok nem csak üres politikai lózungok maradnak. Akárhogy is, Magyar Péter 12 pontja bizony valós problémákat vet fel. Olyan problémákat, amiknek a léte gátjai annak, hogy egy fejlett, nyugatos, polgári társadalom lehessünk. Szóval igen, nyilván egyetértünk a javaslataival, az észrevételeivel, nyilván egyetértünk azzal, hogy rohadtul nincs rendben, hogy kvázi egy maffia család irányítja az országot, hogy kell egy új politikai erő, ami felette áll a jobbalcivakodásnak, felette áll a Gyurcsány-Orbán dilemmának. Nagyon egyetértünk. De én hiányolom a megvalósítás hogyanját, és hiányolom a társadalomkritikát. Nekem nem annyira tetszik, hogy ő igazából a problémát azt a NER-ben és a Gyurcsányféle ellenzékben látja, és nem igazán akar arra reflektálni, hogy egyébként ezt a politikai helyzetet, ami ma Magyarországon van, azt elsősorban a társadalmi hozzáállásnak köszönhetjük. Igen, a társadalomkritika megspórolása az elég gyakori jelenség a politikában. Nyilvánvalóan ennek ilyen szavazatmaximalizáló okai vannak. Hát azt mondjuk, hogy számon kéred a megvalósításnak a hogyanját, azzal annyira nem tudok egyetérteni, mert hát ugye még egyelőre csak tulajdonképpen egy kiáltvány lett megfogalmazva, a hogyanja az majd ezután következik, tehát szerintem adjunk időt, azért egy programot letenni az asztalra, az meló. Tehát az, igen, az ez világos. Az nem pár
hét alatt fog megtörténni. Persze, csak éppen ezért... Éppen ezért nem kéne esetleg, mit tudom én még... elindulni az EP választáson például. Igen, ebben egyetértek. De ahogy anyját, azt úgy is értem, hogy a társadalom erkölcsi érzékében, pszichéjében, meg gondolkodásmódjában is kellene változást elérnünk, és ebben kellene elsősorban változást elérnünk. Mert sajnos elsősorban ezzel van a probléma, és amíg ezzel nem kezdünk semmit, addig megette a fene az egészet, addig ugyanabban az ördögi körben vagyunk. És szerintem, hogyha szeretnél egy új politikai erőt képviselni, ami felette áll az ideológiáknak, meg a jobbal dilemmának, akkor elsősorban a társadalomnak a jobbításáról kellene, hogy beszéljél, mert az a nulladik lépésre egy harmadik politikai erő. Világos. Mocsára nem lehet házat építeni, ez így van. Nem sikerült tanulnunk, nemhogy az elmúlt 30-35 évből, de igazából az elmúlt 150 évből sem, semmit. És erre például a Magyar Pétert körülvevő hisztéria egy nagyon jó bizonyíték. Nekem ami problémám akadt még a Magyar Péternek a 12 pontjával, hogy hát magát még semmilyen szinten le nem járatott, és Vona Gábort leszámítva teljesen új arcokkal színpadra lépő második reformkorhoz képest nem látok igazából érdemi különbséget az üzenetben. Tehát éppen nemrég lett meghirdetve az az ideológiák felett álló középutas, ügyek mentén és új arcokkal politizáló új politikai erő, amit Magyar Péter most tulajdonképpen úgy hirdetett meg, mintha nem volna ilyenünk. De hát van. Értem én, hogy annak a politikai múlttal rendelkező Vona Gábor éppenséggel a vezetője, de hát ennek a másiknak meg egy ex-neres lesz a vezetője, és innentől kezdve tulajdonképpen már csak ízlés kérdése, hogy kit melyik riaszt el jobban, illetve kinek melyiket veszi be jobban a gyomra. Amúgy ezek után, ahogy figyelem a Magyar Péternek a megfogalmazott üzeneteit, meg a Vona Gábornak a megfogalmazott üzeneteit, én nagyon várom a kettejük közti vitát, mert egyelőre elképzelésem sincs, hogy lesz ebből vita, ha csak nem valami fura ollópózban. Számomra az is érdekes egyébként ebben, és nagyon örülök, hogy ezt felhoztad, hogy a sajtóban ugye most kb. 3 óránként megjelenik egy új hír Magyar Péterről, ami szerintem egészen nevetséges és elképesztő, de hogy én még nem olvastam olyan cikket, amiben ezt felvetették volna, hogy egyébként a Vona Gábor féle második reformkor az igazából ugyanazt a szemléletváltást hirdette meg, mint amit most Magyar Péter, mint a spanyol viaszt így mutogatja, hogy hát csak Vona Gábor ugye hozta a hátizsákjában azt a társadalomkritikát, amit a Magyar Péternél hiányoltál. Szerintem nagyon is van és kell, hogy legyen létjogosultsága az ideológiák felett álló és nem ideológia mentes, ez nagyon fontos, centrumpártoknak, vagy centrumpártnak, amilyen valószínűleg majd lesz a Magyar Péter pártja is. Hiszen a történelemnek most egy olyan időszakában vagyunk, amikor az ideológiák már kezdenek elavultá válni, igazából már egyre kevesebb ember van, aki csak konzervatívnak, vagy csak baloldalinak, vagy csak liberálisnak vallja magát, hanem egyre inkább jellemző az, hogy van egy ember, aki például támogatja a melegjogokat, hisz mondjuk abban, hogy az eutanázia az lehet törvényes, akár az abortuszt sem ítéli el, de alapvetően inkább mondjuk egy konzervatív gondolkodású ember. És ez az irány, amiben szerintem mennie kell a politikának, egyszerűen azért, mert a modern világban szerintem nem realitás, hogy valaki csak szocialista vagy csak konzervatív legyen, hanem meg kell tanulnunk végre azt, hogy az ideológiák azok arra vannak, hogy azokból merítsünk, nem pedig arra, hogy bele kényszerítsük magunkat egy ilyen kockába. Mondhatjuk úgy is, hogy az ideológiák vannak értünk, és nem mi vagyunk az ideológiákért. Semmiképp se látom egészségesnek azt, amikor megkapsz egy ilyen kis identitáscsomagot, és akkor abban minden úgy, ahogy benne van, neked azt úgy kell a hátadra venned. Legyen egy erkölcsi integritása az embernek, mérje meg az életnek a különböző jelenségeit, dilemmáit, fontos kérdéseit, és a lelkiismerete mentén foglaljon állást. Ne pedig az alapján, hogy az a párt, amire én x-elni szoktam, az mit mond erről. Bántalmazási vádak. A családi szennyes kiterjesztése annyira nem érdekel, hogyha ön hozná szóba, akkor is arra kérném, hogy inkább hagyja abba.
egészen odáig, amíg bűncselekmény vagy annak a gyanúja föl nem merül. Mindazzal kapcsolatban, ami az elmúlt napokban megjelent, akár az ön Facebook posztján, akár a HVG-n, kijelenti-e azt, hogy családi konfliktusban soha nem volt önök között a volt feleségével tetlegesség? Soha nem bántottam a feleségemet, a gyermekeim anyját. Elbírja képzelni, hogy annyira megromlott az önök kapcsolata, hogy az ön felesége az ön állítása ellenére, és akkor most ezt fogadjuk el kiindulási alapnak, illetve kijelentésnek, mégis olyan nyilatkozatokat vagy utalásokat tenne, ami ennek ellentmond? Nem tudom elképzelni, hogy a gyermekeim anyja ilyet tenne. Itt a szó most, legalábbis amikor ezt a felvételt készítjük, leginkább egy 2020. december 29-i veszekedésről folyik, amelyről rendőri jelentés is készült. Ez szerint hát Magyar Péter erőszakos és félelmet keltő volt, miközben Varga Judittal balhéztak, hát így nagyon tömören összefoglalva. Varga Judit posztolt is a Facebookra, nagyon szűkszavú volt, úgy hangzott a posztja, hogy mindig van kiút, és az Ökumenikus Segélyszervezetnek egy párkapcsolati erőszakkal foglalkozó videóját mellékelte ehhez. Reflexből az ember az érzelmi alapon, ilyen felületes benyomások alapján szokott ilyen ügyekben egyik vagy másik, a vádlott vagy a vádló oldalára állni. Nem is lehet ez igazából másképp, mivel nem voltunk ott, nem láttuk valójában mi történt, ezért aztán teljes bizonyossággal én sem tudok állást foglalni abban, hogy itt mi történt. Egy valamit viszont bátran kimerek jelenteni, és pedig azt, hogy ez az egész kurvára bűzlik! A Magyar Péter által március 15-ére összehívott tömeg éppen, hogy hazaért, éppen csak, hogy levette a kabátját. A kokárdáját. És a hősünk már is asszonyverő. Mert hát azért alapvetően ez a sejtetése mögött, az egész mögött, most ott a rendőri jelentésben akár van szó tettleges erőszakról, akár nem. Egyébként már úgy tudjuk, hogy nem, de azért mégiscsak ez volna a lényege. Tehát Varga Judit, amikor azt írja, hogy van kiút, mindig van kiút, akkor azt sejteti, hogy ő egy bántalmazó kapcsolatban éltő családon belüli erőszaknak az áldozata volt. És hát itt nagyon is felsejlik az a mintázat, amit a Rogáni propagandagépezetnek a működése során már megannyiszor láthattunk, hogy tudni illik, amint valaki egy kicsit is veszélyezteti Orbán Viktor hatalmát, annak megkeserítik a sikerízét a szájában. Elindul a karaktergyilkosság. Mindenkiről van egy kis dobozka. És hát ugye azt is tudjuk már, hogy azért alapvetően ez az egész, ez úgy működik, hogy itt nem az a lényeg, hogy végül mi az, ami bebizonyosodik. Ha végül be is bizonyosodik, hogy itt pusztán rágalmakról volt szó, az már akkor is teljesen ott lesz Magyar Péter önéletrajzában, hogy egy ilyen bántalmazási ügybe keveredett megjelent. Az emberek fejében kialakul egy kép róla, és ez a lényeg. Nem az a lényeg, hogy mi az igazság. Sosem az volt a lényeg. Meg az, hogy amíg ez az egész szócséplés zajlik, addig is el van térítve a közbeszéd. Hogy itt ne arról beszéljünk, hogy a Magyar Péter az hány embert szólított meg, hány embert sikerült mozgósítania, hanem arról beszélgessünk, hogy most akkor asszonyverő vagy sem. Szóval ez az időzítés, ez aligha véletlen. Olyan, minthogyha a propaganda minisztérium kivárt volna, hogy most itt érdemes-e foglalkozni vele, igen, vagy sem? Egy bomba fog robbanni, vagy egy nyomorult kis petárda elpukkanni. Hogyha Magyar Péter besült volna, és teszem azt mondjuk 1-2 ezer embert sikerül odahívni a rendezvényére, akkor egyszerűen jöttek volna az ilyen heherésző Bajer Zsoltok. Meg igen, meg tudod, az ilyen gecin vigyorgó és gúnyolódó, ilyen Apáti Bencés, Deák Danis, meg Kopaszaki osztos megafon videók, mert akkor ez elegendő. Viszont hát összegyűlt egy akkora tömeg, ami hogyha a Holdról nem is, de azért a Karmelitából jól látszik. Én azt gondolom, hogy mind a két esetre volt kész forgatókönyv az asztalon, és hát akkor a B forgatókönyv lépett életbe, hogy akkor valami erősebb ütőkártya kell. Jelen pillanatban úgy látszik, ez majd az elkövetkező napokban, hát amikor kikerül ez a videó, addigra már valószínűleg ki fog derülni, hogy a NER sajtónak a főcsapás iránya Magyar Péterrel kapcsolatban az lesz, hogy ő egy ilyen erőszakos asszonyverő állat. Varga Judit posztja mindenképpen erre enged következtetni, és hát arra, hogy ő ebben közre fog működni. Hoznék ide most akkor egy gondolatkísérletet. Tételezzük föl, hogy ez igaz. Ebben az esetben a NER nem csak Magyar Pétert jelenti föl nekünk, hanem saját magát is. Mert ebben az esetben, tehát hogyha ez így van, akkor ők erről tudtak,
és ezt eltusolták, ezt berakták egy fiókba, hogy majd azt a fiókot bezárták, hogy majd egyszer azt a paksamétát majd egyszer elő lehessen venni, hogyha már Magyar Péter esetleg nem jó nertárs, nem jó kutya. Miféle okádék működés ez? Azért azt hiszem, hogy azt leszögezhetjük, hogy az erkölcsileg intakt ember, amennyiben mondjuk tanúja volt egy bántalmazásnak, akkor az a minimum, hogy feljelentést tesz. Amennyiben pedig egyszerűen tud egy ilyen bántalmazó kapcsolatról, akkor pedig nem tűri meg a soraiban azt az embert, és még mindig itt a gondolatkísérleten belül vagyunk, ez így volt, akkor kicsiben azt a működést láthatjuk, amit a kegyelmi botrány is feltárt. Hogy ameddig jó nertárs vagy, ameddig nem szarsz bele a palacsintába, addig elintézzük, hogy a tetteit következményei ne érjenek utol. De persze azt az aktát eltesszük a szekrénybe, hogy azt bármikor elővehessük, mert az nekünk hasznos, hogyha van rólad valami kompromittáló, hogy szükség esetén majd hozzá tudjunk nyúlni. És ha ez így volt, akkor a NER számára fontosabb volt az imidzse, mint az, hogy megvédje a saját igazságügyi miniszterét. És hogyha a saját igazságügyi miniszteréhez így állt hozzá, hogy hát ne csináljunk ebből botrányt, kenjük ezt szét a picsába, akkor mire számíthat ettől a hatalomtól, ettől a rendszertől egy spárkasszás, vagy egy ápolónő, aki mondjuk egy állathoz megy haza? Hát, vagy mire számíthatnak az állami gondozott gyerekek, ugye? Hát azt már tudjuk. Azt már tudjuk. Igen, tehát az nyilvánvalóan nem kérdés, hogy a Fidesz eltusol bármilyen bántalmazási ügyet, hogyha a bántalmazó az jó nertárs. Tehát onnantól kezdve igazából, hogy egy pedofil tevékenykedhet gyerekek mellett, innentől kezdve nincs lejjebb. Nincs lejjebb. És Orbán Viktor terjeszti föl kitüntetésre. Amikor Varga Judit kiteszi ezt a posztot, az ökumenikus segélyszervezetnek a videóját azzal, hogy mindig van kiút, akkor tulajdonképpen ezt az előbb említett spárkasszást vagy ápolónőt játsza el. Mint hogyha nem ő lett volna Magyarország egyik legbefolyásosabb asszonya. Hogy világos legyek. Nyilván egy befolyásos asszonnyal is megtörténhet akár, hogy bántalmazás áldozata lesz. De azt azért fontos tisztázni, hogy ha valóban bántalmazta a Magyar Péter, ő abban az esetben sem egy mezei bántalmazott nő, hanem egy fogott ember, aki számos piszkos alkut kötött, amelyek oda vezették, hogy ő tulajdonképpen, hogyha neki hallgatnia kell, akkor hallgat, ha neki beszélnie kell, akkor beszél, és igen, ebből következik, hogy ha hazudnia kell, akkor akár hazudik is. Nyilvánvalóan, ha valóban bántotta is volna Magyar Péter Varga Juditot, amíg ők házasok voltak, azért akkor is egy kicsit nagyobb mozgástere van egy politikus nőnek, akinek befolyása van, meg testőrei, meg stb., meg mondjuk saját vagyona, ellenben ugye a hétköznapi emberekkel, akik sokszor például azért nem lépnek ki egy bántalmazó kapcsolatból, mert anyagilag rá vannak utalva a bántalmazó férjükre. Tehát, hogy azért nyilvánvalóan ne hasonlítsuk már össze az egészet, és rohadtul gusztustalan akkor is, hogyha Varga Judittal történt valami, hogy úgy csinál, mint hogyha az ő helyzete az hasonlítana a hétköznapi bántalmazott nőknek a helyzetére. Igen, és ezért itt fontos még valamit tisztába tenni. El tudok képzelni, igen, olyan szituációt, hogy elfajul egy veszekedés, akár mondjuk megüt a férjem. Megüt a férjed? Igen. Szóval buzi vagy. Szóval buzi vagyok, ez volt a coming out-om, és én úgy vagyok vele, hogy viszont én ezt családi ügyként szeretném kezelni, én ezt a 4 fal között, szeretném lerendezni a férjemmel, és nem szeretném, hogy ebből nyilvános balhé legyen. Oké, van ilyen, de akkor az onnantól kezdve is, továbbra is családi ügy, magánügy, hogy a már volt férjem ellenzéki politizálásba kezd, és beleszarik a doktor miniszterelnök úrnak a finom kakaós palacsintájába. Mert olyan viszont a kurva világon nincsen, hogy Varga Juditot véletlenül pont akkor szállja meg a női méltóság, meg önérzet, amikor az Orbán Viktornak éppen pont jó, hogy most így megszállta. Tudod, tehát amikor így nem szállta meg, akkor is tök jó volt, mert akkor így nem kellett ebből, hogy nyilvános balhé legyen, de amikor már megszálljátok, pont jókor jött ez az önérzet, meg ez a női méltóság dolog, mert most már jobb, ha inkább kiteregetjük. Hát meg akarta mutatni az embereknek, hogy lássák, hogy ez a Magyar Péter, ez
nem egy megbízható ember, tehát ő csak jót akar most is nekünk, hamis proféta. Valószínűleg ő ezt eddig azért nem teregette ki, mert nem akart áldozatként feltűnni, de most sem azért teszi ki, hogy áldozatként tűnjön fel, hanem azért, hogy megmutassa nekünk a valódi arcát annak az embernek, akire éppen szavazni szeretnénk. Ja, Orbánnak nem kell megmutatni nyilván a valódi arcát, csak... Azt már ismerjük. Hát már aki. És megszerettük. Hát az elkövetkező napokban, hetekben majd úgy is meglátjuk, hogy hova vezet ez az egész, de egy biztos, hogyha doktor miniszterelnök úr nem lehetne biztos benne, hogy Varga Judit az tűzön, vízen át és a síron túl is lojális, akkor aligha csinált volna belőle minisztert. Vannak azért kötelékek, amik a közös gyerekeknél is erősebbek. Köszönjük, hogy végignéztétek ezt a videót, amiben mi is Magyar Péter hírnevén próbálunk felkapaszkodni, mint ahogy már oly sok ember hírnevén próbáltuk eddig sikertelenül, reméljük, hogy most már sikerülni fog. Én úgy gondolom, hogy sikerült körüljárni a Magyar Péter jelenséget. És még mi se tudjuk igazából, hogy ezért a videóért Orbán Viktortól, Gyurcsány Ferenctől vagy Magyar Pétertől érkezik majd az utalás. De majd egy kommentelő biztosan meg fogja ezt írni. Igen. Valahogy ők mindig jobban tudják, hogy honnan kapjuk a nem létező pénzünket. Én annak örülnék a legjobban, hogyha mindhárman fizetnének, mert azért így mondtunk mi mindenfélét. Nagyon kíváncsiak vagyunk a ti véleményetekre is, hogy mit gondoltok Magyar Péterről, a jelenségről, a leendő politikai pártjáról, és úgy mindenről ezzel kapcsolatban, úgyhogy nagyon várjuk a komment szekcióban a hozzászólásokat. Elmondhatom, hogy ez nem csak egy lózunk egyébként, mert annak ellenére, hogy ritkán fordul elő, hogy válaszoljunk kommentekre, mert hát az időnk az véges, a teendőnk az pedig általában számos, és inkább dolgozunk a következő videókon, mint hogy kommentekre válaszoljunk, azért így figyelemmel kísérjük és olvassuk őket, még hogyha ez nem is mindig olyan jó ötlet. De azért előfordulnak értékes hozzászólások, úgyhogy én is erre biztatlak bennetek. Köszönjük az értelmes hozzászólásokat, amik bizony azért szoktak lenni bőven. És köszönjük az értelmetleneket is, mert pörgetik az algoritmust. Igen. Ha támogatni szeretnétek minket, akkor beszélj bele a mondandómba. Belebeszélek én. Ha támogatni szeretnétek... Jó, bazd meg, ne tudjam elmondani azt, hogy hogyan tudnak pénzt küldeni nekünk, ez lényegtelen. Az Orbán, vagy a Gyurcsány, vagy Magyar Péter majd úgy is küld. Ne légy már ilyen tehetetlen, bazd meg. Jó, de hogyha esetleg nem lenne elég az a pénz, amit az Orbán, a Gyurcsány, a Soros, meg a Magyar Péter, meg a CIA küld nekünk, és mégis szeretnél te is támogatni minket, akkor a Patreon oldalunkat megtehetitek. Megtaláljátok a leírásban a linkjét, és mi más mondhatnánk még? Ave Cézár!